Sziasztok, én Pingvin vagyok, itt van velem a fél csapat. Jelen. Fél. DJ Hát fél. James, és itt van velünk. Fatera, sziasztok! Új tag, és új, hát ő már régi tag. Régi tag, régen Dick volt a neve, de most már DJ James, és nem Poppy. Poppy. DJ James vagy nem, tehát kösz. Jó, hogy emlékszel. Na, és most veszünk egy tök jó játékot, Még vannak amit fel fogok tenni. Csak azok látszik. Meghaltak. Látszik? Látszik? Azok meghaltak. Elütött egy busz őket. Ja, hála jó. Ez. Lampály, ugye? Aha. Hol tartunk? Nem is itt tartunk. Na mindegy. Mivel kell irányítani, nézzük már. Ja, tényleg. Mert én már rajta vagyok, tehát... Player 2, akkor nekem vagy T betűvel. Akkor én meg a player 1. A T betűvel, de állítsam már. Ezt átjállítom, mondjuk az... Nyom rá, nyom rá, nyom rá. Ja, hiába. Nyom rá a izéra. De ez... Mely betűvel akarsz lenni? Akkor... N. Ez és Jó, ez és M. nekem az egyik az legyen o... TZ. Nem. O... D. D. Érted? Az meg... O... X-be jó, hogy De. Hajde. Hajde. Na, de most olyan rohadt közelről veszem, hogy ez hihetetlen, de jó. Nem baj, én megcsinálom azért. Akkor én is. Egyébként most már lehet, hogy változni fog a hangom, mert már van Ádám csutkám. Igen, Ádám csutkándik. Igen, Ádám. Itt tud Ádám, hogy utána jó a szang. Hülye. Köztel, tényleg, kedves vagy. Hogy néz ez ki? Az. De nekem tiszta James a hangom. Hát, talán. Húgy a szín! Jó. Lőd már a közposztapos. Kicsit laggal. Kicsit minden lagol. Rohagy. De, ja, hogy én... Én vagyok az a fehér maffia-szerű, amúgy. Baker, de nem jó, mert a D betű az kettőt jelent akkor nekem, meg a SDV, meg a izé. Hülye vagyok. De nem tudok... Menj. Van pisztolyom! De akkor nem jó, mert a D betű, akkor nekem kettőt jelent, megyek jobbra is, meg lövök is. Menjél, te rohadék! Én most egyébként nem beszélek, mert csak ti beszéltek. Jaj, van shotgunom. De nekem nem jó, mert akkor lövök is, meg megyek is közbe, tehát nekem ez így most lesz. Majd át kell állítani a következőbe. Nem volt! Ádám csutka, Ne. Ádám csutka, segíts! Ádám csutka. Látom egy sniperes, de... Madám Csaba! Madám Csaba! Madám Csaba. Jaj! Várjátok Ahhoz csak. biztosan leesem. Madám Csaba! Ne arra, Madám Csaba! Madám Csaba! Lelőttem, Madám Csaba! Lőjed már! Madám Csaba, hogy nálam a fegyver. Ez egy ősembernél hogy lehet egy pisztoly? Egyébként igen. Ősember. Ja, igen. Ja. Ilyen kis gangster. Az. Téma visz. Lehet úgy. Szia. De úgy lehet, hogy egy játszom. Ja, igen. Continue. Menj vissza az beállításokhoz, mert a D betű az nekem a... Mi az? Ja, muszja. Ja, hát A D betű Most nekem... hogy ennyit szarakodunk. Kettő D betű van. Akkor a D betűt állítsd be. És kezdhetjük az igazi játékot. Az egy pálya kész. Hát csak köhögök, csak. Ezt tudod melyik. ja, nem? csak Én is beteg. Nem áll. Ez hülye. És azért belekölgölje a videóba. Azonnal lelőttétek. Vagy lelöktétek, A azért. Mikulásnál miért van egy pisztoly? Hát Mert ő is egy megszorítozás. az de gangster Rosszabb vagyok, télapó. mint a Mikulás, egy ciki. Hát igen. Eléggé. De tényleg nézd már meg a ember. De most miért téged akarnak lőni? Engem is És tényleg dagadtabb. De nézd már meg, dagadtam vagy. Tényleg. Atya, esél! Ó, nem áll. Hallod, a télapó le fog titeket győzni? Az Igen. szép. A télapó kiderül. Ja, az nem az. Hülye. Ez az Mi a vége. fejes télapó? Lárjátok csak helyezkedés. De úgy én mit akarok Te lőd lőni? az alsó részt. Én Az. csak Minek lője, ha nincs ott senki? Ja, szia. Ilyen. Hova? Kiért lőni?
Ja, hát az ott. De miért téged akarnak lőni? És lelöktétek. Hát legalábbis jön, mert ő próbálom lőni, de azt nem tudom miért. Ja. Ne esd le! Hát úgy, az nem én vagyok, az a télapu. És ketten